Sziasztok srácok! Most a gépemről fogok bemutatni egy-két fajta információt, milyen videókártya, milyen Intel processzor van benne, milyen házat használok, milyen alaplap, milyen RAM, ez az amaz. Úgyhogy tartsatok velem! Na hát igazából legyen a fő lényeg a processzor. Ebben van egy i3-as processzor, 2 darab 4 GB RAM-os RAM, és egy videókártya, aminek nem tudom így nagyon a márkáját, mert mondom, úgy használtam, vettem a gépet, de majd ennek utána járok a következő videóban. És ilyen az alaplap. Egy Windows 7-es alaplap, hát és egy 500 wattos táp. Nem tudom mennyire látszik, hogy fókuszál, de ez ennyit tud. Sajnos még jelenleg i3-as processzor van benne, de majd átváltok egy i5-ös processzorra, át lesz alakítva ez a kis gép, azt ezen fogjuk csinálni a videószerkesztéseket, a zenekészítéseket, stb. Úgyhogy iratkozz fel a csatornára, hogyha velem szeretnél tartani. Szia!